Sziasztok, ez itt a heti anime Dragon Ball Daimás verziója, immáron a DB Daima harmadik epizódjával. Elutaztunk a démonoknak a világába, és ezáltal megismertették azt velünk, hogy Dabura honnan származik, azonban nem teljesen olyan képet kaptunk, amit képzelhettünk, hogy mondjuk az egész hely tele van lávákkal, és mondjuk a démonok tüzet fújnak a szájukból. Közelebb áll a földi világhoz a megvalósítást illetően, azonban csoda lények, illetve csoda dolgok így is vannak benne, illetve többet tudhattunk meg Warp Samáról is. Megerősítették, hogy hány démonvilág létezik, illetve arra is választ kaphattunk, hogy a földi Kaioshin tényleg a démonok világából származik-e? Goku óriásit harcolt a hamburger megvédése alatt, és a kocsmai hangulat is nagyon jelen volt, illetve arra is választ kaphattunk, hogy Glorio mennyire számít fenyegetőnek, és ezáltal kezd beválni róla a teória. Ahogy elhagytuk a Földet, úgy váltott át az anime egy sci-fi történetbe, és be is lehet vallani, hogy az űrutazás nem minden DB rajongónak tetszik. Nekem jó így is, hiszen olyan hangulatot képes megadni ez a fajta szál, amikor mentek a Namek szagás szálak a DBZ-ben, de tudom, hogy ez nem minden nézőnek tetszik. A nézőknek az kell, hogy jól menjen az utazás az űrben, és mondjanak pár érdekességet az űrhajóról, valamint az útról, ám az ne legyen, hogy elmagyarázzák a gombokat, és Gokunak űrruhában kell valamit csinálnia. Ezt már ellőtték vele, amikor a DBZ-ben a Namek szagára vezető út alatt meg kellett javítania az űrhajóját, és ugyan én nem mondom azt, hogy a mai napig nekem nem jó visszanézni azt, ahogy a hősünk beleragad a ragasztóba, de tudom, hogy sok DB rajongónak ez se tetszett. Elég volt annyi a mostani szálban, hogy a Kaioshin elmagyarázta Gokunak, hogy a varázslat hajtja az űrhajót, és emiatt sokkal gyorsabb az átlagnál. Ismerjük a DB-s huncutságokat, és kifejezetten a sima DB-ben találkozhatunk a legtöbbel, azonban itt is ellőttek egyet. Goku ugyanis úgy húzogatta a kezét a varázsboton, hogy ezután meg is nőtt az eszköz, és meg is lepődött azon, hogy milyen hosszú varázsbotja van. És ezt látva, merje még valaki azt mondani, hogy a DB Daima gyerekesnek számít, mert egyáltalán nem az, amikor ilyen felnőttes utalásokkal találkozhatunk, és bizonyára lesznek még ilyen esetek. Amikor elhaladtak a gofri kinézetű bolygó mellett, bárkinek megjöhetett a kedve egy kis gofri tenni, és csoda, hogy Goku nem mondta, hogy megenni az egész bolygót. Megerősítették Gomának a fenyegetettségét is, ezáltal bevált az a teóriánk, hogy ő a varázslatban számít nagyon erősnek, ezáltal közelíthet az is, hogy meg akarja szerezni Majin Buu-t. Megismerhettük a híres Warp Samát is, aki nélkül senki se hagyhatja el és léphet be a külső világba, és nem értem, hogy a Kaioshin miért csitította le Gokut. Tényleg egy gigantikus aranyhallal van dolgunk csupán szürke változatban, ráadásul olyan nagy szemei vannak, hogy azokkal aztán tud nézni. Olyan, mintha kényszerből végezni a munkáját, és el is hangzott, hogy régebben nem volt szükség ilyen átjáróra, ezáltal szabadon lehetett utazni a külső világból a belsőbe. Így meg kell azt tudnunk, hogy miért vezették be ezt a fajta rendszert, és hogy Warp Sama miért vállalta el ezt a munkát. A végén még Gokunak lesz igaza, és kiderül, hogy Warp Sama valóban egy sima aranyhal volt, csupán nagy képességgel. Az már gonoszság volt Gokutól, hogy egyfolytában nem állt le a jelzésekkel, azonban nem kicsúfolni akarta Warp Samát, hanem csak kimondta, amit gondolt, hiszen Gokuban nincsen eredendő ártó szándék. Újabb szabályokat tudtunk meg az utazásról, és csak is azok mehetnek át, akiknek hegyes a fülük, de mivel Warp Samát is át lehetett verni az álfülekkel, a rendszer nem olyan biztonságos. Igaz, hogy jelszó is szükséges, azonban ezt simán lehet hamisítani, és ahogy ezt pont kimondom, lehet, hogy maga a jelszó védelem egyáltalán nem kellett volna. Ezzel túl számítógépes lett a hangulat, ami csak fokozódott, amikor Warp Sama egyre jobban robotosabbá vált, mintha ő nem is élőlény lenne, hanem egy mesterséges intelligencia. Ehelyett a varázslatra kellett volna jobban rámenni, hogy elegendő mondjuk egy varázslatos dimenzió kapu, amin átmennek. Goku amúgy érdekes volt a hegyes füleivel, ám az ős DB rajongók leköpték volna a képernyőt, ha így marad. Túlságosan is mesevilágos lett volna a hangulat tőle, és csak a lembaszkenyér hiányzott volna. A mágikus örvény látványos volt, és ismét vis utazós képességét éreztette, és ütős poént kaptunk azzal, hogy kétszer is ráhozta Gokura a hányingert.
Gokuék a hármas átjáróba mentek, és mivel ott volt még másik kettő is, ezzel be is vált az, hogy a teóriánk közül melyik vált igazzá. Az, hogy három démonvilág létezik, és ezzel három démon király lehet. Goma pedig az első királya lehet, abból kiindulva, hogy Glorió az elsőből jött. Vagy Glorió csak beszökött az első démonvilágba, és ezek szerint Goma a második vagy a harmadik démonvilágnak a királya. Jó nagy kavarodást okoztak a történetben, hiszen amikor Daburát megismertük, csak egy démonvilágot sejtettek. Ezzel azonban még több erős ellenfélre számíthatunk, és így lehet, hogy nem csak Goma akar szervezkedni, hanem a másik kettő uralkodó is. A harmadik démonvilág olyan hatást kelt, mintha a sima DB-t gyúrták volna egybe egy olyan világgal, ahol lebegő sziklák és misztikus növények vannak. Minden másban ez a környezet nagyon hasonlít a Paozu hegyre, ahol Goku élt a nagyapjával, hiszen itt is vannak sárkányok, dínók, illetve olyan démonok, mint a démon Piccolónak a csatlósai. Az újabb nagy különbség még az, hogy ezen a helyen folyton erős fingszag van, amit a szár kénszagnak hív a sok vulkán miatt. Eredetibben tálalva viszont arról van szó, hogy az egész hely tele van pukkantva, ráadásul amikor pont az egyik kürtő akkor durrantott egy óriásit, rendesen lehetett nevetni. Utána Goku is épp akkor engedett el egy galambot, így lehet, hogy a nagy durranás igazából tőle volt. Kibito azt még megkapta üzenet formájában, hogy a Kaioshinék hova mentek, azonban a jelszót nem tudták neki megüzenni, ami azt jelenti, hogy Vegitáék másképp kerülhetnek oda. Ezáltal szükségük lesz egy másik útra, és ebben ki más, ha nem az öreg Kaioshin segíthet nekik, és ezzel infókat is kaphatunk arról, hogy a külső világ miért van ennyire elkülönülve a belsőtől. Egyre jobban azt érezhetjük, hogy a külső világ nem tartozhat Zenóéknak a felügyelete alá, vagy ha mégis, akkor meg kell kapnunk azt a választ, hogy miért szedte ennyire ketté a két világot. Az ellenben bár megerősítésre került, hogy a földi Kaioshin a külső világból jött, és ezt elhagyva vált istenné. Ezért van annyira leharcolva az űrhajója, és ezáltal ez a teóriánk is igazzá vált. Elvileg a második démonvilágból származik, és a népét Glintnek hívják, ami egy előkelő faj. Valamikor pedig ők is úgy kivándoroltak a belső világba, mint a Namekok. Láthattunk egy fénykarikás lyukat is, ami le van zárva egy különleges varázslattal, és elvileg régebben ez egyáltalán nem volt ott, mivel szabadon lehetett járkálni a másik két démonvilágba is, de egy titokzatos erő vagy egy alak lezárta ezt a helyet. Várhatjuk, hogy ki tett ilyet és miért különítette el a démonvilágokat, a varázskör miatt azonban egy mágikus személyre gondolhatunk. Lehet, hogy ide fogják becsempészni az idő úrnőjét, de az is lehet, hogy ezért is a sárkány lehet a felelős, vagyis valaki azt kívánta, hogy a démonvilágok elválasztódjanak. Egy orbitális Dabura szobor van a harmadik világban, és mivel nem pokolian fest, lehet, hogy nem is volt kegyetlen király, mint ahogy a DBZ-ben érződik. De mivel Babidinek a varázslata így is el tudta kapni a hősünket, biztos, hogy volt benne gonoszság, de az is lehet, hogy valaki becsapta Daburát és rátett valamit, aminek hatására Babidinek a varázslata hatott rá. Amikor Goku nyulasugrásban imitálta a kis rágcsálót, kínosan érezhettük magunkat, hogy a Daima mégse nekünk készült. Ám mivel a kiadó felkészült arra, hogy a Daimát meglett emberek nézik a legtöbben, biztos, hogy ilyesfajta húzásokkal ritkán fogunk találkozni. A banditás akció bemutatta, hogy milyen harcokra számíthatunk kezdetben, és az orkos ellenségek ütősen nyilasztak. Gokunak elég lassúak voltak a nyilak, amit azzal magyaráz a történet, hogy az itteni levegő nagyon nehéznek számít, és akkor adott a kérdés, hogy az ellenség miért nyilazik akkor. A válasz az lehet, hogy az itteni világban nincs modern fegyver, ezért van előnyben a másik két démonvilág, hiszen amikor Glorió akciózott a lézerpisztolyával, egyből győzött. A lövedékek elképesztő látvánnyal robbantak be, míg maga Glorió azt bizonyította, hogy van benne kegyetlenség is. Szóba került Kadán király neve is, aki lehet, hogy a harmadik démonvilág uralkodója, de akkor furcsa, hogy egy olyan világban emeltek szobrot Daburának, ahol nem is ő a király. Vagy az is lehet, hogy igazából ő volt mindhárom világnak a démon királya, csupán valamikor elvesztette ezt a pozícióját, és így lett másik két démon világ is. Glorió ehhez a Kadán királyhoz akarja vinni a hőseinket, előtte viszont átélhettünk egy hoteles és egy kocsmás jelenetet is, és mindkettő kiváló lett.
Itt Glorio többet árult el magáról, mint ahogy azt én vártam volna, és ehhez a panzió vezetője volt a kulcs. Le akarta őket húzni, de amikor meglátta a pisztolyt, akkor már rendes árat mondott nekik. Lehet, hogy a lőfegyver miatt ijedt meg, és ez egyből jelezte, hogy Glorio hová tartozik, vagy az is lehet, hogy igazából csak direkt akarták a figyelmünket a pisztolyra terelni. És valójában azért rettent meg a tagunk, mert meglátta a harmadik szemet Glorio homlokán. Nekem az a teóriám, hogy Gloriónak megvan ez a fajta harmadik szem, amit Goma is kívánni akart magának, és ezzel beválhatna az a találgatásunk, hogy valójában Glorio számít az igazi királynak. Nem lett volna Goku önmaga, ha nem kért volna semmit enni, és a kocsmai hangulat elvitte az egész műsort. A rajzolás a legjobb volt, amit csak kaphattunk, ráadásul úgy csinálták meg a hamburgereket, hogy nagyon részlesek lettek, így még én is beleharaptam volna. Goku úgy ette őket, mint a kekszeket, majd beléjük kötöttek, és megnézve a zöld démont, kiköpött olyan, mintha a sima DB-ből jött volna. Ezért vezettek meg sokakat a reklámozások folyamán, hogy igazából a Földön fog játszódni a történet, mi azonban azt találgattuk az egyik változat szerint, hogy el fogunk menni egy másik világba, és lesz itt űrutazás. A gyűlölködés is jelen lett, mert a démonok lenézik azokat, akiknek nem kerek a füle, pedig a Kaioshin ezt kivéthette volna, ha megint elvarázsolja Gokut. Hatásvadászat módon sodorták mégis bajba Gokut, és ezáltal kaphattunk egy evés közbeni harci jelenet akciót, és ez alatt a rajzolás végig meg tudta tartani az animés mozi szintet. Minden mozdulat a legjobb folyékonyrajzot adta, közben pedig átjött, hogy Goku semmiért sem mondana le az ennivalóról, olyan nagy erőt azonban nem használt. A baltás fickónak nem látszott a haja miatt, hogy éppenséggel milyen füle van, de ő például hangulatban teljesen át tudja adni a szuperes Broly mozit. Olyan ellenfelet is láthattunk, aki farkasfélének tűnik, vagyis olyan, mint Bergamóék, így lehet, hogy a farkasfivérek is a külső világból származnak. A bunyó után Goku kapott még egy hamburgert, így összesen 6-ot nyomott be, de úgy, hogy közben már elvileg vacsorázott. Az alvás külön szobákban volt, és érdekes, hogy Glorio nem akart egy helyen lenni Gokuékkal, de lehet, hogy rémálmai vannak, vagy ő nem is alszik. Egy fordulat is jött a résznek a végén, méghozzá az, hogy ellopták a hőseinknek az űrhajóját, és lehet, hogy a tettes a copfos hősnő lesz, vagy éppenséggel azok közül lesz valaki, akiket Goku elvert, nagyon várjuk ezáltal a folytatást. Ha nektek is megvan a véleményetek a három démon világról, azt osszátok meg kommentben a videó alá. Illetve arra is feleljetek, szerintetek igaz lesz-e, hogy Gloriónak megvan a harmadik szem? Ez volt a heti animék DB Daimás változata erre a hétre, vagyis a Dragon Ball Daima harmadik epizódjának kibeszélőjével, illetve a teóriáinkkal. Találkozunk a legközelebbi alkalomkor. Addig is, hellóztok! Ha tetszett a videó, lájkold, kommentelj és iratkozz fel, és keresd a csatornát a további tartalmakért.